Szevasztok, üdv az új csatornámon, Viktor vagyok, és nagyon remélem, hogy tetszeni fog az első videó. Hamarosan bele is fogunk ugrani, de van egy pár dolog, amit előtte el kell mondanom. Az első dolog az az, hogy látni fogjátok majd a videót, és a kommentárjaimat azt megpróbálom a lehető legtisztességesebb és tiszteletteljesebb módon közvetíteni. Ez az első dolog, és ugyanezt szeretném megkérni tőletek is majd a kommentekben, hogyha valamivel nem értetek egyet, az semmi gond, ez nem probléma, de próbáljátok meg kulturáltan átadni, és próbáljunk meg egy normális, kedves, jóleső környezetet biztosítani egymásnak, és próbáljunk meg, nem tudom, kulturáltan dumálgatni, beszélgetni egymással úgy, ahogy azt a felnőttek szokták. Hogyha ez nem megy, semmi gond, csak nem biztos, hogy meg fog jelenni a hozzászólásod, és lehet, hogy éppenséggel le fogom nyomni. Ezt mondjuk egy elég kemény első videónak bejelenteni, de ez a helyzet. Csak szerettem volna ezt előre leszögezni, hogy utólag ne legyen sértődés. A másik dolog, amit el akartam mondani, hogy a videó, amit meg fogunk nézni, az egyébként Japánról szól, és én is Japánban élek, de ez a csatorna ez nem feltétlenül csak ilyen dolgokról fog szólni. Viszont ezt a videót megnéztem, és nagyon-nagyon érdekesnek találtam, és volt egy pár olyan dolog, amivel hát így egyet is értettem, meg nem is feltétlenül, meg gondoltam, volt egy pár dolog, amit így kiegészítenénk a saját személyes tapasztalataimmal, amivel most már tényleg lassan is nem 10 jó pár éve itt élek Japánban. Úgyhogy nem is tudom, lassan ugorjunk bele. Még egy dolog, amit el akarok mondani, hogy a videó eredeti készítőjétől engedélyt kaptam arra, hogy kommentáljam a videóját, és hogy közöljem itt a YouTube-on, úgyhogy ha valakinek esetleg ez szemet szúrt volna, hogy én más videókat közvetítek itt, meg copyright, meg akármicsoda, ne aggódjatok, engedélyt kértem és kaptam, úgyhogy szerintem lassan ugorjunk is bele, lássuk, mit nézhetünk ma itt. Ha valaha is a budapesti nagykörúton sétáltál, annak halványuló bájával, talán furcsa rokonságot éreznél Tokió neonfényes sikátoraival. Mindkét város magán hordozza a letűnt birodalmak súlyát. Mindkettő előregedő népességgel küzd, és mindkettőben furcsa keveréke van a csúcs technológiás hatékonyságnak és a bürokratikus hanyatlásnak. Egyébként nem rossz, nagyon-nagyon jó kis kezdés. A budapesti nagykörúton, hogyha sétálgatok, akkor annyira a csúcs technológiát azért nem szoktam érezni, legalábbis amikor én eljöttem Magyarországról, akkor még azért ott voltak a kombinóval problémák, meg ilyesmi. Tehát mit tudom én például az, hogy nem volt légkondi rajta, ezt nagyon-nagyon nehezményezték, amikor behozták a kombinókat. Tehát azért a csúcs technológia szerintem azért Japánban egy kicsikét csúcsabb, de ettől függetlenül értem az összehasonlítást, mert tényleg mindkettő mondjuk nem is tudom, Budapesti nagykörútnak azért egy kicsit más volt a múltja, mint mondjuk Tokiónak, a világ majdnem hirtelen az egyik legnagyobb gazdasági nagyhatalmává váló országnak a fővárosa, meg Budapest, ami, hát mondjuk azért mi is nagyhatalmok voltunk, csak az nem 30 éve volt. De még Magyarországnak megvannak a saját posztkommunista démonjai. Addig Japán, amelyet gyakran a globális gazdaság fegyelmezett, túl teljesítőjeként ábrázolnak, csendben fulladozik saját sikereinek súlya alatt. Érdekes, ez nagyon érdekes kifejezés volt, ez a csendben fulladozik a saját sikereinek a súlya alatt. Egyébként majdhogy nem már ilyen költészet volt, de ez nagyon tetszett egyébként. Nem egészen pontosan értem, hogy mit akart akarni, de tetszett maga a kifejezés, és tényleg egyébként Japánnak nagyon sok sikere volt, és ennek valahol aztán meg is lett az ára, de nézzük tovább a videót, és hát ha kiderül, hogy mire utalt a készítő. Az anime rajongók, a szamuráj revizionizmus és a rendezett kawaii bentó dobozok Japánja. Ez a gazdasági stagnálás, a vállalati feudalizmus, a demográfiai összeomlás és a kormányzati ragasztószalaggal és puszta kollektív tagadással összetartott pénzügyi rendszer Japánja. Üdvözlünk a japán gazdasági csoda másik oldalán. Ez egy nagyon-nagyon sok érdekes témát felvet, és így hirtelen így egy mondatba összesűrítve elmondta tulajdonképpen Japánnak a főbb, nem is tudom, társadalmi, gazdasági, szociális problémáit, de azért nem mondhat, tehát eléggé nagy hangzatos szavak voltak, de azért nem feltétlenül, szóval azért a kollektív hazugság, meg a szigetelőszallaggal, vagy nem is tudom, valamivel összetartott gazdaság, van benne igazság, tényleg, nem vagyok benne biztos, hogy Japán azért minden egészült. Biztos vagyok benne, hogy Japánban nem minden úgy van, ahogy mondják, és nem minden olyan szép, ahogy beállítják, de most már egyébként már szépnek se állítják be, mert most már azt ők is látják, hogy az necces, és tulajdonképpen már nem is lehetséges. Az előregedő társadalom, hát arra meg mit mondjak?
hol nem. Hol nincs előregedő társadalom. Mondjuk Japán az egyébként tény, hogy extrém, és nem csak az előregedő, vagyis hát igen, tehát a kevés gyerekszületés, meg a hosszú életkor Japánban az nagyon-nagyon bejátszik ebbe, tehát az átlag életkort ez nagyon, a statisztikát ezt nagyon rontja, hogy Japánban ugye tényleg azért az időseket rettenetesen sokáig fitten és életben tudják tartani, de az a baj, és ez egyébként ez egy jó dolog, félre ne értsetek, tehát nem arról van szó, hogy itt most az időseket le kell dobni a hegyről, vagy valamilyen marrasságra gondolok, hanem egészen csak az, hogy amikor már tényleg már szegény, mit tudom én, 100 éves néni bácsi már egészen nincs is magán, és nem az, hogy egészen nincs magánál, és életben tartják, mert muszáj, mert jó. Nagyon sok ilyen van egyébként, és ez tulajdonképpen azért a statisztikán nem egészen a valóságot mutatja, hogy Japánban, mit tudom én, mennyire sok öreg van, és mennyire kevés gyerek születik. Tény, hogy nagyon kevés gyerek születik, de az idősek sokkal idősebbek, és sokkal több nagyon idős ember van, mint mondjuk nyugaton, és ez még jobban rátesz egy lapáttal erre a statisztikára. Egyébként ezt meg kell hagynom, hogy a videónak valami fantasztikus így nem is tudom, nagyon irigy vagyok tényleg ezekre a készítőkre, akik ennyire ilyen igényesen, szuperül, tényleg fantasztikus zenével, nem is tudom, animációkkal, meg egy tonna, mi ez, stock videóval, tehát hogy igazából nem kellett konkrétan, valószínűleg ezt nem a készítő videózta ezeket a videókat, szóval ez nagyon-nagyon fantasztikusak, hogy ilyen jól össze vannak rakva, és ilyen frankon meg vannak írva a szövegek is. Minden nagy birodalomnak megvan a maga aranykora, a maga gőgje és a végső hanyatlása. Japán csúcspontja az 1980-as évek volt, amikor gazdasága legyőzhetetlennek tűnt. Vállalatai meghódították a globális piacokat, és az amerikai üzleti iskolák ikonikus... Igen, ez a Tokyo Driftből egy részlet egyébként, pont ez, hát nem mondhatnám, hogy a kedvenc filmem, azt sem mondhatnám, hogy nagyon utálom, de egy ilyen eléggé szerintem nem egy túl magas szintű film, de hogyha visszamegyünk itt egy picit egy pillanatra, itt a 80-as években a Tokióval, ezt még egyszer nézzük csak meg. Amikor gazdaság... Erre akartam visszatérni, hogy nagyon jó, mert a vasúti átkelőhelyek azok most is pontosan ugyanígy néznek ki. Egy az egyben, fantasztikus, ez nagyon tetszik. Legyőzhetetlennek tűnt. És még az emberek is ugyanígy néznek ki körülbelül egyébként. Tehát hogyha ez most egy kicsit élesebb kép lenne, és kicsit szaturáltabb, akkor simán elhinném, hogy ezt mondjuk itt tegnap vették föl. Tehát igazából a ruházat, meg az, hogy maszk van a hölgyön, semmi különbség nincs a jelenlegi, nem is tudom, világgal kapcsolatban, vagy szemben. Vállalatai meghódították a globális piacokat, és az amerikai üzleti iskolák ikonikus felhang nélkül azt mondták a diákoknak, hogy tanuljanak a japánoktól. Ez a gazdasági megfelelője volt annak, amikor egy maximális szintű RPG karakter egyetlen csapással elintéz mindent. A tokiói ingatlanok a föld legdrágább ingatlanjáivá váltak. A város Ginza negyedében egyetlen négyzetméter $250,000 került, ami... Egyetlen négyzetméter $250,000, az mennyi? Te jóisten, fejszámolással. Nem tudom, de nagyon-nagyon sok. Várjál, hogyha mennyi egy dollár? 300 forint? Gőzöm sincs, hogy mennyi egy dollár. Mindegy, majd utólag kiírom. Tehát az a lényeg, hogy ez valami irgalmatlan mennyiségű pénz. Hogyha mondjuk 300-zal számolunk, akkor 7,5 millió forint per négyzetméter. Az létezik? 75 millió per négyzetméter? Oh my god. Na mindegy, az a lényeg, hogy rettenetesen, tehát eszméletlenül sok pénz ez. Akkoriban elég lett volna egy Beverly Hills-i kastély megvásárlásához. Wow. Csúcspontján a tokiói császári palota alatti föld elméletileg többet ért, mint Kalifornia állam egésze. Oké. Nem néztem utána, és nem is fogok utána nézni, de elhiszem a készítőnek azért ez egy elég vadállítás lenne, hogyha nem így lenne, ezt gondolom, hogy utána nézett, vagy hallotta ő is valahol. Reméljük, hogy tényleg így van, vagy így volt. Gazdagok nem csak gazdagok voltak, hanem mocskosul gazdagok voltak. Mocskosul gazdagok, ez igaz. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon találó kifejezés erre. Nekem van nem egy vendégem, aki konkrétan a Bubble-ben dolgozott, és azt mondta, hogy
bőröntben vitték haza a pénzt. Annyi készpénzt kaptak fizetésnek, hogy bőröntben vitték haza, és csomószor egész egyszerűen nem tudták, benhagyták ilyen raktárakban, meg ilyen helyeken a pénzt, mert nem fért már el otthon náluk a pénz a lakásban, és nem tudtak a készpénzet. Tehát egyszerűen nem volt annyi kapacitásuk, hogy elvigyék a pénzüket. Azért ez egyébként hát nem bánnám, hogyha ez lenne a legnagyobb problémám, őszintén megmondom az életemben. Sajnos ez most egyelőre nem így van, mondjuk úgy, hogy a bőröndök majdnem üresek, de azért tényleg nagyon-nagyon. Tehát ez egy olyan világ volt, amit most már így a 21. században szerintem sehol. Szerintem nincs olyan ország, ahol ezt így el lehet képzelni. Még ilyen, nem is tudom, a közel-keleti Dubaj, meg mit tudom én, Emirates, meg ilyen országban, és egyszerűen nincs annyi pénz, amit itt ezek produkáltak. Ez hihetetlen volt. Mármint az elmondások alapján én sem voltam itt akkor. 1980-as évek végén a japán gazdasági buborék csúcsán a tokiói elit exkluzív ginzai és roppongi éjszakai klubokba járt, ahol egyetlen üveg viszki például egy ritka Suntory Hibiki 30 Suntory éves egyébként. több mint $20,000 kelt el. Inflációval korrigálva ez ma körülbelül $50,000. Valójában a felső vezetők és a politikusok évente milliókat költöttek vállalati szórakoztatásra, egy olyan túlzó kultúrára, amely a Kiabakurát, avagy a Hostess Club iparágát hozta létre. Ez a Kiabakura, meg hostess, meg ilyesmi, meg hostokurabu, meg ilyenek, ezt a mai napig nem tudom megérteni, és ezt soha nem fogom felfogni. Mármint így most ilyen perspektívából ezt meg tudom érteni, hogy tényleg annyi pénzük volt, hogy olyan helyekre jártak, mint ilyen céges parti, meg ilyeneknek a során is, hogy ahol tényleg ilyen kis úgymond hát az nagyon erős túlzás, hogy rabszolgácskák, de tényleg ilyen, akik így körbeugrálnak, és te vagy nekik az Isten, és kiszolgálnak, és nem tudom, ha meglátják, hogy üres a poharad, már ugranak, hogy viszik a következőt, együtt nevetnek veled, együtt éreznek, mindenben egyet értenek, és nagyon-nagyon tényleg ilyen, nem tudom, mint hogyha a legjobb barátoddal lennél, csak éppenséggel még annál jobb, mert mindig mindenben igazat ad, és mindig mindenben egyetért, és mindenben istenít. Szóval megértem, hogy már ennyire sok volt a pénz, hogy erre költötték. Kemény időszak lehetett. Én egyszer voltam egy ilyen hasonló bárban, de nem én fizettem. De nagyon érdekes volt egyébként. Is jelent van Japánban. Eközben Japán golfkultúrája szupernovává vált. Szóval innen ered, egy tagság a tokiói Koganei Country Clubban több mint $3 millió került. És a kereslet olyan magas volt, hogy viszonteladói piacok jöttek létre, ahol a helyeket hatalmas haszonnal árverezték el. 1990-re több mint 1500 golfpályát fejlesztettek szerte az országban, mivel a földtulajdonosok megpróbáltak hasznot húzni a divatból. Egyes vállalatok még golfklub tagságokat is ajándékoztak részvényopciók helyett, tudván, hogy azok értékesebbek. Egyébként ez a golfőrület, ez még nem tudom, hogy akkor mennyire volt ez jellemző, de azért most is megvan, tehát azért így és nem csak a nagyon gazdag rétegben, de azért alapvetően így a tehetősebb rétegben. Még mai napig megvan, még gyerekekkel mennek golfozni. Nekem is van egy-két vendégem, aki az egyik, nem is 13 éves lány, és még versenyekre is jár, meg ilyenek. Apuka elmegy golfozni, anyuka elmegy golfozni, tehát ez még egyébként a mai napig megvan, szóval ez érdekes, hogy ez az egész kb. Így innen ered. Soha nem értettem egyébként, hogy mi volt ez a golfmániájuk, de így most már érthető. Japán tőzsde megőrült. A Nikkei Index 1980-ban 6500-ról 1989-re 38.915-re minden idők csúcsára szökött fel, ami 6-szoros növekedés. Az ingatlan spekuláció őrült szintre jutott. Igen, én amikor egyetemre jártam, én egyébként japán szakon tanultam, tehát nekem a japanológia, a japanológus a végzettségem, és ott ugye nyilván volt közgazdaság, meg szociológia, meg mit tudom, társadalomtudomány, meg ilyesmi, és ott azért tanultunk erről nagyon sok mindent, de megmondom őszintén, hogy ez most már több mint 10 éve volt, úgyhogy az egy nagyon szimpla kifejezés erre, hogy megkopott a tudásom, és akkor sem volt az erősségem. Én inkább a nyelvre voltam ráfókuszálva, mint sem az ilyen történelem, földrajz, meg egyéb nem is kiegészítő, hanem a társadalomtudományok. Sajnos ez soha nem volt az erősségem, de ettől függetlenül
japán gazdasági csodáról, meg a japán bubble korszakról azért elég sokat tanultunk, és nagyon fantasztikus tanárunk volt egyébként, aki tényleg nagyon sok szemszögből megvizsgálta a dolgokat. Azért a negatívumokat ennyire egyébként nem hozta elő, de az ingatlan helyzetről és az őrületes ingatlan, meg ingatlan árakról, meg ingatlan bizniszekről, arról azért elég sok mindent mesélt. Háztulajdonosok gyakran hónapokon belül több millió dolláros nyereséggel adták el ingatlanjaikat. És a vállalatok nevetséges összegeket kölcsönöztek földvásárlásra, abban a hitben, hogy az árak soha nem fognak és aztán csökkenni. A bankok emiatt A japán vállalati szféra összeomlottak. teljesen elvadult. A vállalatok obszén összegeket költöttek őrült presztízs projektekre. Például, amikor a Mitsubishi Estate 1,4 milliárd dollárért megvásárolta a New York-i Rockefeller Micsoda? Centert. Csak hogy néhány éve Na jó, ezt nem tudtam egyébként, ez nem is tudom, hogy ez mikor történt, és én már láttam ezt a videót előtte egyébként, de azért annyira, nem tudom, lehet, hogy akkor ezt nem annyira figyeltem, de ez elég kemény, hogy nem is, tehát jó, a Mitsubishi megvásárolta a Rockefeller Centert, ez elég kemény, és 1 milliárd 400 millió dollárért, nem tudom mikor volt ez, de gondolom nem mostanában, tehát mondjuk egy ilyen 30 éve kb. Hát ez az egy elég masszív húzás. Érdekes. Nice. később veszteséggel adja el. A készpénzben úszó Sony 3,4 milliárd dollárért Ugye a készpénzben úszó, ez az, amit mondtam, ez annyira sokkoló nekem, hogy bőröndökben viszik a készpénzt, mert a fizetésüket nem tudják hazavinni. Szóval ja, a készpénzben úszó Sony mit csinált? Megvette a Kolumbiát, igen, és ez még most is az övék. A Columbia Pictures-t, aztán a buborék kipukkadt. 1990-től Japán egy olyan gazdasági tisztítótűzbe került, amely soha nem ért véget. A Nikkei, a japán tőzsdeindex összeomlott, és 34 évig nem... Mostanában, amikor nézegetek ilyen, stock market, meg ilyen stock tőzsdei ilyen mutatókat, egyébként eléggé hasonlóak a mutatók, szóval... az 1989-es csúcsára. Ez olyan, mintha az Egyesült Államok teljes gazdasága 1929-ben ragadt volna. A 20. század hát ez a kettő nem úgy néz ki, ez a két kép. Na mindegy, de értem a hasonlatot, csak azért Japán ennyire azért nem csúszott vissza, meg nem süllyedt le, meg nem akadt meg. De ja. részére. És Japán válasza mindenre? A kormányzati mentőcsomagok, a kvantitatív lazítás végtelen ciklusa, mielőtt még menő lett volna, és a zombi vállalatok halálának megtagadása. Ahelyett, hogy hagyta volna a kapitalizmust működni, Japán a vállalati nekromanciát választotta. Ennek eredményeként a GDP növekedése éves szinten 0,7%-os ütemben kúszott 2000 és 2022 között. Igen, mondjuk az tényleg nem sok egyébként, pont nem is olyan egy pár napja, vagy egy hónapja, vagy egy nem tudom, valamennyi ideje néztem rá, hogy így az egészséges növekedés az ilyen 2-3% között van évente, és mondjuk itt, hogy Japánban mondjuk 20-22 éven keresztül évi 0,7% volt, az eléggé, hát piskóta, hogy úgy mondjuk. Erről egyébként nem tudtam, hogy ennyire nem volt azért már a 2000-es évek óta növekedés. Még Németország az az ország, amely éppen ellopta Japán bronzérmét a harmadik legnagyobb gazdaságért. Ez most egy új hír, ha jól látom, ez 2024-es második hó 8-a, és azt írja, hogy a Nikkei itt 36.863 ponton van, és a dollár jen árfolyam az pedig 1 dollár 148 jen. Hát ez eléggé durva egyébként. De ez pont a 2020, nem tudom, 2-es, 3-as évektől, 24-es évtől kezdett sajnos a japán jen nagyon leesni és meggyengülni, úgyhogy hát igen. És 2%-kal nőtt. Vállalati feudális rendszer. Aha, hát igen, ez is egy nagyon jó kifejezés, találó. Gondolkodtál már azon, hogy miért nincs Japánnak Steve Jobsa, Elon Muskja, vagy akár egy alsóbb kategóriás tech brója, aki... Egy alsó kategóriás tech brója? Hát azért Japánnak vannak egyébként feltalálói, meg nem is tudom, ilyen elég okos, kiemelkedő emberei. Most nem csak itt úristen, mi az a hapsi, aki nem tudom, az a ruha, ilyen kvázi kis Amazonnak a tulajdonosa, aki kiment az űrbe. Ja Isten, már nem emlékszem, de az is valami szörnyű ipse volt.
Steve Jobs-a, Elon Muskja, vagy akár egy alsóbb kategóriás tech brója, aki megpróbálja felforgatni a rendszert. Egyszerű. Japán vállalati kultúrája nem forradalmárok Egyébként számára. soha nem értem, hogy az Elon Musk is, meg a Steve Jobs is. Én azt értem, hogy főleg egyébként a Steve Jobs, hogy valami eszméletlen termékei, ötletei és hatalmas hiperagy volt meg minden, de maga a gazdasági, vállalati világot hogyan forgatta fel, azt leszámítva, hogy behozott olyan termékeket, amiket nagyon nehéz volt legyűrni. Tehát azért ott is ugyanúgy emberek dolgoztak, ott is, mit tudom én, olcsó külföldi gyárakban készítették a termékeiket, tehát azért, na mindegy, ezt csak nem értem, hogy lehet, hogy csak én vagyok eléggé tudatlan ehhez, de hogy én azt értem, hogy ők miért ilyen nagy nevek, de azt nem értem, hogy a vállalati kultúrában, meg a vállalati rendszerben ők milyen világfelforgató dolgot hoztak. Ezt nem tudom. Készült, hanem a hűséges alatvalóknak egy olyan céges feudális rendszerben, ahol a lojalitás a legfőbb érték. Az újító gondolatokat pedig szinte istenkáromlásként kezel. Ezzel nagyon-nagyon egyetértek. Azzal a résszel, hogy a lojalitás a legfőbb érték, ezt én nem tartom egy rossz dolognak, sőt, ezt egy jó dolognak tartom. A lojalitás az egy szerintem egy iszonyatosan fontos dolog egy cégen belül, és az, hogy az újító ötletek pedig itt nagyon nehezen futnak át Japánban, ezzel teljes mértékben egyetértek. Szörnyű, szörnyű. Egyébként ennek is megvan azért az előnye, tehát nem feltétlenül rossz az, hogy mondjuk valaki kibök egy ötletet, és azt mondja, hogy ez most 100-szor jobb lesz, meg mit tudom, micsoda, csináljuk ezt, és akkor mindenki ráugrik erre az ötletre, hanem azért Japánban kicsit olyanok, mint az Apple. Van valami új ötlet, megnézik, hogy csinálják a másikok, megnézik, hogy mindenki működik-e, oké, ha jó, és elfogadják az emberek, és jól működik, akkor átveszik, ha nem, akkor inkább azt mondják, hogy ezt most így hagyjuk. Csak ennek ugye az a gond itt, hogy ha az összes cég mindig a másikat várja, hogy elkezdje csinálni, akkor aztán a végén senki nem kezdi el az újítást csinálni. Úgyhogy ezért van az egyik oka, hogy nagyon nehéz itt Japánban változtatni, meg van nagyon sok más társadalmi oka is, de tényleg egyébként az új ötleteket nem annyira kultiválják, hanem azt mondják, hogy ami működik, azt hagyjuk úgy, az jó. Csak az a baj, hogy aztán ami nem működik, azt is úgy hagyják. A salaryman egykor Japán ipari erejének szimbóluma. Ma már egy túlterhelt, alulfizetett relikvia egy letűnt korszakból. Sok cégnél, ha valaki 22 évesen állást kap, az azt jelenti, hogy nyugdíjig ott marad, függetlenül attól, hogy kompetense vagy sem. Hát ez egyébként ez régebben azért így volt, most már ez is azért elég sokat változik, vannak ilyen nagyobb, nem tudom, ez a Duda, meg ilyesmi, egyfajta jönnek ki reklámok, ilyen cégváltó appok, szóval azért van azért most már ez változott elég sokat. A szolgálati időn alapulnak, nem a teljesítményen. Nem rúgnak ki alkalmatlanság miatt, csak egy értelmetlen osztályra ez helyeznek is régen így át. volt, hogy most így van, ezt megmondom őszintén, hogy nem tudom, mert nálunk nincsenek osztályok, nálunk 10 dolgozunk a cégnél, úgyhogy ez egy nagyon kis cég, úgyhogy ezt nem tudom pontosan, hogy így van, de az tény, hogy régen tényleg így volt. Az íróasztalnál ülsz, és úgy teszel, mintha dolgoznál, amíg szégyenedben fel nem mondasz. És a felmondás sem könnyű. Japán munkakultúrája annyira merev, hogy egész vállalkozások léteznek csak azért, hogy segítsenek az embereknek felmondani. Díj ellenében az olyan cégek, mint az Exit felhívják a főnököket, és elintézik a kínos beszélgetéseket helyetted. Mert Japánban a munkáltatóddal való szakítás nehezebb, mint egy mérgező Excel való szakítás. Japánban a legmagasabb a munkabiztonság a világon, de egyben a legalacsonyabb bérek is a fejlett Ennek egyébként között. utána néztem, és ez tényleg igaz, ez nagyon durva, hogy Japánban tényleg ennyire alacsonyak az árak. Mondjuk aztán lehet, hogy emellett a termékek árai is, meg az ingatlanok árai is mondjuk valamivel alacsonyabbak, de hát nem tudom, necces, hogy nem így van. Mozdultak az 1990-es évek óta. Eközben a megélhetési költségek kúsznak felfelé. Az élelmiszerek és a közüzemi szolgáltatások pedig jelentősen többe kerülnek jenben korrigálva. Ez is teljes mértékben igaz, főleg mondjuk hát 90-hez képest, meg aztán mindenféleképpen, és hogyha jól tudom, a 90-es években Japánban még nem volt általános forgalmi adó, az nem is utána, nem is sokkal jött be, utána vezették be azt, hogy volt, mit tudom én, azt hiszem 2% vagy 3%, aztán utána, amikor én már kijöttem 2009-ben, akkor 5% volt, és elnézést, és pont akkor emelték fel 8%-ra, ami egy hihetetlen ilyen sok és felháborodás volt, aztán most utána megint felemelték, és most 10%-on jelenleg, tehát az áfa általános forgalmi adó 10% Japánban jelenleg, de előtte nagyon sokáig 0% volt.
fiatalok kezdenek odafigyelni a munka és a magánélet egyensúlyára. De ha a másik lehetőség a nyomorúságos fizetés egy szinten nem is létező alkalmi munkákon alapuló gazdaságban, akkor még az a klisé is vonzónak tűnik, hogy a salaryman egy sötét fantáziavilágba ezért azt nem kerül mondanám, hogy át, nyomorúságos, mert a probléma, hogy a kis és középvállalkozások, amelyek a japán cégek 99,7%-át teszik ki, egy olyan pénzügyi időhurokban ragadtak, ahol nem engedhetik meg maguknak a bérek ezzel emelését. egyetértek teljesen A kormány egyébként. megpróbálja szorgalmazni a növekedést, de ezek a vállalkozások, amelyek közül sok már penge élen táncol, egyszerűen nem engedhetik meg maguknak. Így a bérek alacsonyak maradnak, a fogyasztás gyenge marad, és Japán gazdasága annyira elátkozott marad, hogy senki sem lesz erősebb. Csak Amúgy van öregebb. tényleg egy ilyen ördögi kör, és ezzel azért eléggé egyetértek, de mit mondjak? Azért ennyire nem olyan vészes, mint ahogy ez itt most le van festve, azért van fogyasztás eléggé bőven, azért van belföldi utazás bőven, sőt most különösképpen, hogy a japán ennyire gyenge, ezért nagyon-nagyon lecsökkent a külföldi utazás. Ennek a következménye az, hogy a belföldi utazás meg megnövekedett, mert az emberek azért valahova akarnak menni. Úgyhogy azért nem ennyire durva a helyzet, de igaz, ami igaz, a bérek azok növekedhetnének, de hát ahhoz a cégek bevételeinek is növekednie kéne. A gyenge yen, hát igen, az valós nagyon sajnos. Az elmúlt évtizedben Japán nulla szint alatt tartotta a kamatlábakat, kétségbe esetten próbálva elhárítani a deflációt. A mellékhatás? A jen a világ egyik leggyengébb fővalutájává vált. 2024-ben a jen 30,5 éves mélypontra esett. 160. Dolláronként 161 Nem jenre tudtam, hogy ennyi volt, én 140-150 A kontextus közöttre kedvéért, ha emlékszem. 2012-ben 10.000 dollárod lett volna jenben, ma fele annyit érne. Ez nem csak egy szám a devizapiaci grafikonon. Ez egy valódi pénzügyi gyomros a japán Ez bizony, az állampolgárok egyébként, számára. tényleg. Bárki, aki külföldre utazik, megtapasztalta annak a borzalmát, amikor rájön, hogy erős gazdasága kevesebbet ér, mint egy csóró egyetemistái Hát amúgy, de Európában. tényleg kb. Vírus videók keringenek arról, hogy a párizsi japán turisták megdöbbennek egy croissant ára láttán. Míg a Szerintem tokiói egyébként a párizsi croissant árán azon mindenki megtöbben, még a párizsiak is talán. amerikaiak gyakorlatilag nagy lábon élnek. Borravalót adnak a pultosoknak csak azért, hogy lássák, hogy azok pánikba esnek. Japánban nem is Egyrészt adnak ez borravalót. Ja, hogy pánikba esnek, azért adják? Ez annyira nem esnek pánikba, csak maximum nem fogadják el, de igaz, ami igaz. Én amikor kijöttem egyetemre 2009-ben, akkor a németek már akkor is mondták, hogy úristen, milyen olcsó. Persze nekem akkor még nem volt egyébként annyira marha olcsó, meg most sem az, mert most már itt élek, itt keresek, de ezt most aztán különösen el tudom képzelni, hogy az európaiaknak, meg amerikaiaknak mennyire olcsó lehet Japán. fantasztikus volt Japán fő exportőrei számára. A Toyota, a Sony és más vállalati óriások rekordnyereséget termelnek, mert áruik fillérekbe kerülnek a külföldi vásárlók számára. Hát, Másrészt viszont Japán erősen importfüggő Ez nagyon ország. igaz, igen. Energiaellátásának közel 94%-a és élelmiszerellátásának 63%-a külföldről származik. Ez azt jelenti, hogy a gyenge jen az élelmiszer, benzin és Pontosan, villamos pontosan. energiaköltségek növekedésével sújtja a hétköznapi embereket. Az infláció végre megérkezett Japánba, de ahelyett, hogy jólétet okozna, csak szegényebbé teszi az embereket. A kormány talán ünnepli a Nikkei rekordértékét, Ami most jól de a leesett az legtöbb elmúlt ember 2 hétben. számára ezek Tudjuk csak miért. számok a képernyőn. A hétköznapi emberek valósága olyan helyeken mutatkozik meg, mint a Sukiya étteremlánc, ahol a japán dolgozók régen gondolkodás nélkül ehettek egy olcsó kiadós gyudon marha húsos tálat. Most az áremelések azt Egyébként jelentik, hogy még most egy is bemegy az ember simán a Sukijába is eszik, tehát azért annyira nem olyan krízis a helyzet, tehát mit 6-700 énél bemegy, aztán eszik valamit. Ez egyáltalán nem olyan húzó sem, de mondjuk pont most volt a Sukiyás patkányos ügylet, most a Sukijába lehet, hogy nem mennek annyira. étel is mentális matekozást igényel, hogy belefér-e a havi költségvetésbe. A tőzsde talán szárnyal, Hát nem, az sem. de ez nem segít olyan fiatal munkavállalói generációnak, akik alig engedhetnek meg maguknak egy tárrist és marhahúst anélkül, hogy először csekkolnák a számla egyenlegüket. A feledésbe öregedés, hogy de szép költői címek.
Japán legnagyobb hosszú távú fenyegetése nem a gazdasági stagnálás vagy a vállalati butaság. A népesség teljes és totális összeomlása. 2024-re Japán népessége 123 millióra csökkent, ami 2010-ben 128 millió volt. Az évszázad közepére ez 100 millió alá eshet. A munkaerő olyan gyorsan csökken, hogy Japánban már most is hiány van az alapvető munkák elvégzésére. Igen, ez legfőképp egyébként a földművelés, meg a kétkezi munka az, ami tényleg egyébként Japánban munkaerőhiány van, és hát az a baj, hogy külföldieket sem akarnak annyira alkalmazni, még azt mondom, hogy ázsiai külföldieket, tehát úgymond vietnámiakat, vagy nem tudom, indonézeket, vagy nem tudom, különböző ázsiai országokból még azt mondom, hogy hívnának, de az a baj, hogy most már annyira lent van kicsit Japán, hogy már azok sem akarnak annyira idejönni. Hát Európait meg persze nem fognak alkalmazni, mert ez még a helyieknek is kevés a fizu, nem hogy nekik. Mint amennyi nyílik, és néhány vidéki város teljesen elhagytak, a természetre hagyva. A kormány megoldása? Adókedvezmények, babapénz és ködös munka-magánélet egyensúly. Mondjuk a munka-magánélet ködös egyensúly, az egyébként az tényleg igaz, hogy azért hoztak egy-két olyan szabályt meg törvényt, ami nem feltétlenül hozta helyre ezt a túlórázás, meg a sokáig ment dolgozásnak a helyzetét, de azért egyébként elég sokat javult ez is. Tényleg nagyon-nagyon. Tehát most már aki tényleg 8 órával van beírva, az 8 órát dolgozik, és mit tudom én, heti egyszer-kétszer 1-2 órát benn kell maradnia, de az sem jellemző egyébként. Másik pedig az, hogy a kiürülő faluk azok nem feltétlenül csak emiatt vannak, hanem azok az urbanizáció miatt, mert egész egyszerűen a városokban lehet munkát találni, és ez megint egy ördögi kör volt, kimentek a fiatalok, oké, nem volt lényeges, hogy fejlesszék, úgyhogy így maradtak a városok, hogy így egyre jobban kiürülnek. Egyáltalán nem foglalkoznak azzal a ténnyel, hogy a japánok nem akarnak gyerekeket. Miért? Mert a gyereket nevelni Japánban őrülten drága. Ez hol olcsó? Az mindenhol drága, nem? Gyereket nevelni. A még mindig viszonylag megfizethető a nyugathoz képest, de az oktatás, az orvosi költségek és a stagnáló fizetésből való megélhetés költségei a családalapítást gazdasági kamikázévé teszik. Amúgy szerintem megmondom őszintén, hogy az iskola az konkrétan, hogy olcsóbb, az egészségügyi ellátás az egészen biztos, hogy olcsóbb, tehát 30%-át kell kifizetni a kórházakban, és megmondom őszintén, hogy például én elmegyek egy sima fogászati rendelésre, egy gyönyörű magán fogászaton, és fizetek, mit tudom én, fogkőleszedés, tisztítás, stb. És fizetek, mit 2000 jent. Szóval azért annyira nem olyan őrületesen drágám. Szerintem pont, hogy tök jó, és ráadásul a gyerekeket, 16 éves korukig a gyerekeknek semmilyen gyógyszerért és kórházi kezelésért nem kell fizetni. Szóval azért az elég kemény egyébként, mert gondoljatok bele, hogy a gyógyszertárba úgy megyünk, hogy a gyerekeknek semmit nem kell soha fizetni, 1 jent sem kell fizetni, a szúriért a kórház, egyetlen 1-2 olyan vakcina van, ami nem kötelező, és azt külön, ha be akarja az ember adatni, akkor azért fizetni kell, de ezen kívül tulajdonképpen semmiért nem kell, úgyhogy egyébként ezzel olyan szempontból nem értek egyet, hogy szerintem itt lehet, hogy gyereket vállalni talán olcsóbb, mint nyugaton. Az tény, hogy mondjuk az ingatlanok azok nem feltétlenül olyan olcsók, hogy mondjuk egy nagyobb lakásba az ember beköltözni, de kis lakásba is fel lehet nevelni egyébként 1-2 gyereket, úgyhogy szerintem itt még jobb a helyzet. Még a randevúzás is luxussá vált. Japánban zuhannak a házak. Az mikor nem volt luxus, a randevúzás? Kötési arányok, és a 30 év alattiak közel fele nem él párkapcsolatban. Eközben Japán gyűlöli a bevándorlást. Míg más országok migránsokkal töltik. Szerintem nem gyűlöli a bevándorlást, egész egyszerűen csak tart tőle, és nem biztos, hogy ezt látja a legjobb megoldásnak. Munkaerőhiányt. Japán alig enged be külföldieket. Ehelyett inkább az automatizálásba és olyan robotokba fektet be, amelyek nem szervezhetnek szakszervezeteket. Japán elképzelése a munkaerőhiány megoldására az, hogy több automata és AI recepciós kerüljön beállításra ahelyett, hogy Ez most van egy ilyen hotel egyébként, ez azért nem mondhatnám, hogy jellemző, de biztos, tehát ezt inkább ilyen kuriózumként csinálták meg ezt a Henna hotelt, ez Henna hoterű. Ez Tokióban van. De minden esetre egyébként van benne valami tényleg, hogy azért Japánban nem sok bevándorlót lehet látni, és nagyon-nagyon-nagyon szörnyűségesen nehéz megszerezni ide a letelepedési engedélyt. Pont azért, hogy az itteni dolgozókat kiinvitálják 1 év, 2 év, aztán tipli haza, és
A másik pedig az, hogy nagyon-nagyon nagy kedvezményekben részesítik a jól képzett és egyetemet végzett, stb. Meg magas oktatási, nem tudom, rekorddal rendelkező egyéneket, tehát sokkal jobban szívesebben invitálják ide a nem is tudom, egyetemi dolgozókat, meg ilyen értelmiségi dolgozókat, mint sem mondjuk kétkezi munkásokat. Bevándorlókat alkalmaznának. 2050-re Japán egy olyan ország lesz, ahol minden harmadik ember 65 év feletti lesz. Még én is. Oh no. Mindent figyelembe véve Japán nincs elveszve. Csak egy Reméljük. ismétlődő, újrakezdett játékban ragadt. Ugyanazt a gazdasági kört futja, amiből a 90-es évek óta próbál kitörni. Minden kísérlet a gazdaság megjavítására csak meghosszabbította a tisztító tüzet. Az ország továbbra is működik, exportál, technológiai csodákkal biztos, ja. büszkélkedhet. De a felszín alatt valami mélyen elromlott. Először is jelentősen emelnie kell a béreket. Nem csak a vállalati óriásoknak, mint a Toyota és a Sony, hanem a kis- és középvállalkozásoknak is. De az hogy tudja az állam emelni a kis- és középvállalkozások? Az a baj, hogyha a kis- és középvállalkozásoknak növekedik a bevétele, akkor azt alapvetően szerintem első kézből a dolgozók fogják látni. Van egy ilyen sandagyanum. Ez az egyik, a másik pedig az, hogy valami nagyon mélyen elromlott. Az tény, de az már nem elromlott, hanem az egész egyszerűen csak annyira más és annyira komplexebb a japán gazdaság és piac, hogy egész egyszerűen nem úgy működik, mint máshol, és nem is feltétlenül lehet csomó olyan, nem is tudom, ilyen sémát, vagy rendszert, vagy ilyen, hogy mondják ezt, ilyen hálót, vagy olyan pontokat alkalmazni rá, mint a nyugati gazdaságra, úgyhogy nem tudom. A lakosság többsége dolgozik. Szüksége lenne a bevándorlás nagyarányú elfogadására is. Nem tudja. Politikai kísérletként, hanem túlélési stratégiaként. Fene tudja, A hogy szó az szerint mennyit tenne jó egyébként az országnak a sok bevándorló. Így is egyébként csak úgy mondom, hogy rettenetesen sok van. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok külföldi. Tehát mondjuk Tokióban, Kyotóban már sokkal. Tehát mondjuk úgy, hogy 80% külföldi, 20% japán. Tehát ennyit így lehet látni. Ebből persze nagy része turista természetesen, de itt nálunk is egyébként sokkal több most már a külföldi, mint amikor ide költöztünk mondjuk 10 évvel ezelőtt. munkaerő feltöltésére. Valódi innovációt kell ösztönözni. Az igaz. A csődbe menő vállalatoknak engedni kell a bukást, hogy új iparágak emelkedhessenek fel, ahelyett, hogy zombi cégeket támogatnának. És talán a legfontosabb, hogy Japánnak véget kell vetnie a túlhajszolt munkavállalati kultuszának. Mivel egy kimerült, alulfizetett munkaerő nem tud erős családokat vagy erős nemzetet Hát ez igaz, építeni. amúgy. Még mindezekkel együtt is Tokió tovább fog ragyogni. A vonatok továbbra is pontosan járnak, és Bezony. az automaták továbbra is forró kávét szolgálnak fel hajnali 3 csak azt. órakor. Japán bebizonyítja, hogy még a hanyatlásban is van egy bizonyos szépség és pontosság a működésében. De a valódi kérdés az, hogy vajon Japán képes lesz-e megtenni a szükséges és kockázatos lépéseket, hogy kitörjön ebből a helyzetből, vagy már túlságosan belenyugodott a hanyatlásba, és egy soha el nem jövő gazdasági csodára vár. Hát nagyon köszönjük a videót egyébként a pénzgyáró sok nevezetű csoportnak, vagy nem tudom, videókészítőnek, vagy videókészítőknek. Aki nem látta még ezt a videót, az mindenféleképpen kérlek, hogy nyomjon rá egyet a linkre a pinált kommentben, és nézze meg, hogy milyen az eredeti videó, mert biztos, hogy én most így azért ki fogok vágni egy pár dolgot, miután elkezdem majd itt az editet. A lényeg az, hogy nagyon gyönyörű munka egyébként tényleg, és nagyon irigylésre méltó, és fantasztikusan jó és magas minőségi videó, úgyhogy köszönjük az elkészítését, és remélem, hogy ti is megnézitek, és ti is hagytok majd alá neki egy kommentet a pénzgyárosok YouTube csatornának. Úgyhogy köszönjük szépen, és köszönöm szépen nektek is, hogy itt voltatok. Nem sokára majd találkozunk egy újabb videóban, addig is nyomjatok egy lájkot és egy feliratkozást, hogyha tetszett ez az egész videó, és mindenkinek üdvözlet, szép napot. És még valami, ez nagyon fontos, hogyha van olyan videó, amit úgy gondolnátok, hogy nekem látnom kell, és szeretnétek meghallgatni a reakciómat rá, vagy kíváncsiak vagytok rá, legyen az akár zene, vagy valamilyen hír, vagy gazdasági, vagy technikai kütyű, vagy akármicsoda, akkor nyomjátok be nekem egy linkbe,
vagy jobban mondva írjátok meg a videó címét, aztán majd én rákeresek, vagy írjatok egy üzenetet, egy e-mailt, és abban esetleg megpróbálok majd rákeresni a videókra. Köszönöm szépen mindenkinek, szevasztok, szép napot, mit tudom én, szép estét, szép éjszakát.